Szép jó napot kívánok mindenkinek, Fábián Ferenc vagyok, és ebben a videóban az egynyári örömről, vagy más néven az édes örömről szeretnék beszélni. Ez nekem a kedvencem, mondhatom, hogy a kedvencem, valamiért nagyon rám talált ez a növény. Tehát kínai orvoslásban már évszázadok óta használják egyébként, sokoldalú, tehát rendkívül sok olyan dologra képes ez a növény, ami már csodaszámban megy, tudom, hogy csodanövényről már sokan beszélnek. Nem azt szeretném mondani, hogy ez a növény egy olyan csodanövény, hogy kinőtt tőle a hajunk és elmúlik a lábgombánk, nem kell aggódni, viszont tényleg csodákra képes. Tehát kimutatták már azt, hogy a malária kezelésére is rendkívül hatékony. Na de miért jó ez a malária kezelésére? Arról nagyon kevesen tudnak. Tele van a szervezetünk mindenféle élősködőkkel és mindenféle parazitákkal. Na most, amikor a malária megérkezik, az is egy parazita. Tehát erre is nagyon jó ennek a úgymond kiiktatására világszerte, és rengeteg gyógyhatását vizsgálják mindenhol. Még az a csoda, hogy nem csináltak belőle gyógyszert, de szerintem már szép lassan eljut odáig is. Milyen hatásai vannak magának a növénynek? Jó, tehát ugye beszéltem a malária elleni hatásról, mert van egy úgynevezett, hagyd ne mondjam itt a latin neveket, olyan parazita, ami úgymond elősegíti a maláriának a képződését és működését. Mindemellett pedig vírus ellenes tulajdonságai vannak. Azon szépen hangzik, hogy vírus ellenes tulajdonság. Ez mit jelenthet egyáltalán? Ez azt jelenti, hogy van egy influenza, ami megérkezik, vagy egy herpes, vagy voltak itt ezek a koronavírus törzsek, szerintem még azért vannak is, tehát azért nem úsztuk ezt meg egy életre, inkább itt maradnak velünk, és mindegyiknek megpróbálták magát a növényt, vagy a növényben lévő információt betenni a szervezetbe, és mindenhol hatékonynak tűnik. Tehát mindenhol megvan az a hatékonyság. Természetesen nem mindegy, hogy milyen formátumban. Ebből a növényből tudnak teát csinálni. A teával is nagyon jó hatásokat lehet elérni. Különböző kapszulákat, különböző tablettákat ismerünk ebből, meg vannak különleges eljárással olyan szinten kivonva az egynyári örömben lévő tudás, vagy információ, vagy hatóanyag, vagy nem is tudom, minek hívjam ezeket. Tehát a hatóanyagnál majd érdemes lenne megnézniük azt egy másik videómat, ahol elmondom, hogy mi az a hatóanyag átverés, jó? Tehát ez nagyon fontos dolog, ezt majd azért nézzék meg, és akkor egyértelmű lesz, hogy miről beszélek. Most nem akarok most mélyebben belemenni. Mindemellett mire képes még az egynyári öröm? Az egynyári öröm képes arra, hogy erősítse az immunrendszerünket. Ugye mi által erősíti az immunrendszerünket, mert az immunerősítésre mindenki beszél, mindenki mond valamit. Na most az egynyári öröm úgy tudja az immunrendszerünket úgymond erősíteni, hogy a bennünk lévő parazitákat megtizedeli, és ezek a bennünk lévő paraziták, mivel már kevesebben vannak, kevésbé fogják leterhelni az immunrendszerünket. És az immunrendszer el tudja látni a feladatát, tehát azzal fog foglalkozni, ami az ő dolga lenne. Minden mellett a gyulladásokat is csökkenti. Ez nagyon fontos dolog, mert minden betegségnek az alapja valahol a gyulladás. Tehát a rákos megbetegedésektől kezdve az ízleti problémákig mindenhol valami gyulladásos góc van a szervezetben. Az egynyári öröm ezeket képes egy kicsit rendben tartani, vagy kordában tartani. Ezzel tudja a védekező képességét is a szervezetnek úgymond megerősíteni. Hol van még nagyon fontos szerepe? Bizonyára hallottak már az autoimmun betegségekről. Az autoimmun betegségek azok amikor a szervezetünk maga ellen fordul. Tehát olyan dolgot készít, vagy csinál, amivel szépen lassan felőrli a saját szervezetünket. Jó? Tehát erre is tökéletesen megfelel az egynyári öröm, mint növény.
És van még egy nagyon fontos történet, amit el kell, hogy mondjak, mert most nem termékről beszélek, hanem erről a növényről. Ennek a növénynek tulajdonítanak, és erre már Nobel-díjat is adtak ki, rák sejtek megölésére való megoldást tud adni. Tehát a ráksejteket úgymond megöli maga az egynyárőröm. Ezt úgy tudja megcsinálni, hogy belemegy a ráksejtbe a benne lévő anyag vagy információ, és belülről megöli magát a rákos sejtet. Utána már csak azzal kell foglalkozni, hogy kivezessük az elhalt rákos sejtet a szervezetből, ehhez meg rengeteg vasra van szükségünk. Jó? És még egy nagyon fontos dolog, hogy szelektíven károsítja a sejteket, tehát csak a daganatos sejtekre fejt ki ilyen hatást. Jó? Tehát az élő, normális sejteket nem bántja. Tehát parazitellenes hatás, ami még nagyon fontos. Bélférgesség esetén is sokat használják az egynyárőrmet, rendkívül jó. Légzőszerveknél, köhögéscsillapításban, légutak tisztításában, gombás fertőzések esetén, és minden hasonló. Tehát nagyon sok szép dolgot tudok róla mondani, az Artemisia annua. Tehát, hogyha még szeretnék belebeszélni egy kicsit a latinból is. Tehát ez egy hihetetlen jó növény, ami nekem nagyon fontos benne, és ezt mindenképp el kell, hogy mondjam, még ha eretneknek kiáltanak is ki ez miatt. Ha valakinek komoly problémái van itt felsoroltak között, bármelyikkel találkozik, akkor merem ajánlani az egynyárőrmöt. Az Zafirnak is van természetesen egynyárőrme. Jó, tehát mi kapszulába tettük bele, egy olyan kapszulába, ami a bélben oldódik, hogy a lehető leghatékonyabb legyen a felszívódása. Van ennél gyengébb felszívódása egy nyárőröm, és van ennél erősebb felszívódása egy nyárőröm, és nekünk ilyen van. Ha valaki ki szeretné választani, hogy milyen egy nyárőrömet szeretne választani, amikor egy ilyen problémával találkozik, akkor mindig arra figyeljen oda, hogy természetes legyen. Tehát ne legyen benne semmi más, csak az egynyárőröm. És még egy nagyon fontos dolog az egynyárőröm, van neki egy átható szaga, vagy illata, semmihez nem hasonlítható, hogyha ezt érzi a terméken, akkor az jó. Akár tea formájában, akármilyen formában. Ennek ott ez annyira átható ez illat, hogy ezt éreznie kell. Ha nem érzi, akkor baj van, az nem jó. Jó, tehát ez rendkívül fontos. Nem mernék olyat mondani, hogy ezzel a rákot meg lehet fékezni teljes egészében. Viszont nagyon jó eredményeket lehet elérni. Mondjuk az orvoslásnál kiegészítő kúrát mellé lehet tenni. Persze érdemes az orvossal mindenképpen erről beszélni, hogy ő mit szól hozzá, de nagy általánosságban az orvosoknak szerintem több mint 90%-a támogatja, mert ismeri az egynyárőrmet. Jó? Ez nagyon fontos, tehát ha valaki gyógyszeres kezelés alatt van, akkor beszél meg az orvosával. Tehát én nem mondanám, hogy anélkül tegye meg, viszont mondom, nagyon jó valószínű a visszajelzés, tehát valamit fog rá mondani az orvos, de nem hiszem, hogy el fogja tiltani. Hogy érdemes használni, tehát milyen kúraszerű érdemes ezzel foglalkozni, attól függ, mekkora a probléma. Tehát, hogyha valami kisebb baj van, akkor 1-2-3 hónap alatt el fogja mulasztani. Hogyha már rákos megbetegedésről beszélünk, vagy esetleg rák megelőzésről, akkor érdemes folyamatosan szedni, tehát egy kúraszerűen legalább 1-3 hónapot, és amíg a rákos sejtek megvannak a szervezetben, addig én nem hagynám abba. Addig én semmiképpen nem hagynám abba, mert azoknak a rákos sejteknek meg kell, hogy szűnjenek. Jó, természetesen orvosi felügyelet mellett ugyanúgy, ahogy addig meg mindent csináljon, ahogy ő jónak látja, vagy ahogy önök jónak látják, viszont az egynyárőröm képes bármit megoldani, személyes tapasztalatokat tudok erről megosztani, de nem biztos, hogy most ennek itt lenne a helye. Akit ez érdekel, természetesen van erre információs bázis lehetőség, ahol ezt át tudjuk adni. Köszönöm szépen! Kedves nézők, kérjük, amennyiben tetszenek a Nexus televízió műsorai, és megengedhetik maguknak, akkor támogassák a működésünket pénzbeni támogatással. Köszönjük a segítségüket, köszönjük a bizalmukat.